Szadán már több mint egy évtizede hagyomány, hogy a karácsonyi ünnepek előtt az idősek, nagycsaládosok és rászorulók számára ajándékcsomaggal kedveskedik a helyi önkormányzat. Hasonló az elmúlt évekhez, igyekeztünk olyan dolgokat berakni a csomagba, ami a családoknál felhasználásra tud kerülni. Tehát ezekbe ilyen tartós élelmiszerek vannak behelyezve, tésztától kezdve, tehát különböző ilyen apró dolgok, amelyek jót tesznek, ha karácsonykor előkerülnek, főleg ott, ahol szükség van. Sajnos igen sok, 353 csomagot készítettünk, nagyon sok helyen szükség van ezekre a kis csomagokra, amivel tudunk enyhíteni, és szeretetet tudunk átadni a rászorulóknak. A tartós élelmiszereket tartalmazó csomagokat mindenki örömmel fogadta. Ez nagyon jó, hogy van ez a kis csomagocska. Nagyon kedvesek, hogy erről is gondolnak ránk. Nem nagy dologról van szó, de mégis az a szeretetnek a megnyilvánulása. És hát jól esik az embernek. Nagyon jól esik, hogy gondolnak az idősekre minden évben. És hálával köszönöm meg a jó Istennek is, hogy idáig eljutottam 74 éves koromig. Áldott békés karácsony kívánok az egész családnak, és boldog új évet! A függetlenként megválasztott Pintér Lajos, aki képviselőként első ciklusát tölti a szadai önkormányzatban, aktívan részt vett a karitatív csomagosztásban. Ön, mint a település új képviselője, milyen érzésnek tartja ezt, hogy ön is a csomagosztók körében lehet? Nagyon örülök neki, és nagyon jó dolognak találom, hogy a idősekre gondolunk egyszer egyébben ilyenkor, és ajándékot adunk nekik. Szintén hagyomány Szadán, hogy a helyi Margita idősek otthona közel 70 lakója számára is ajándékcsomaggal teszik szebbé az ünnepeket. December 22-én hétfőn fogunk a szociális intézményben, a szociális otthonnak a karácsonyi rendezvényen részt venni, és ott fogunk csomagokat osztani. Kicsit más lesz a csomagnak a tartalma, már ami a jelenlegi csomagosztást érinti, hiszen nem tartós élelmiszereket, hanem főleg csokoládé és ilyen kisebb élelmiszer csomagokat fogunk nekik ajándékozni. Ezzel szeretnénk azt mutatni, hogy szadámi egységet szeretnénk építeni, amely ennek az egységnek, ennek a közösségnek minden szadámi élő ember a része szeretnénk, hogy legyen. Vécsei László a térség országgyűlési képviselője, s mint Szada volt polgármestere, a nagyközség életét továbbra is nyomon követi, és segíti az önkormányzat munkáját. Nagy örömmel veszek részt ezen a hagyományosan megtartott napon. Minden advent utolsó hétvégéje előtt, az utolsó munkanapok egyikén, ezt bevezettük már évtizede, a 70 éven felülieknek, nagycsaládosoknak, rászoruló családoknak az önkormányzat ajándékcsomagot készít, és idén is így történik, úgyhogy én örültem a meghívásnak, és nagyon nagy örömmel vagyok itt, találkozom a emberekkel, találkozom a rég ismert kedves nyugdíjasokkal, nyugdíjasainkkal, nagycsaládosainkkal. Ennek mindig megvan a sajátos hangulata. A szadai önkormányzat a különösen hátrányos helyzetű családokra is gondolt. Kívül még egy 30 csomagot, ami ugyanilyen hasonló összetételű tartós élelmiszer, de a különlegesen rászorulóknak egy 30-nak. De meg kell, hogy mondjam őszintén, hogy ez a 30, az egy nagyon alacsony szám. Tudtunk volna ebből is többet összeállítani, mert több igény is jelentkezik. Sajnos a kereteink eléggé korlátozottak, és így tudtuk megoldani. Én minden esetre azt kívánom, hogy ezzel a kis figyelmességgel, a szeretet közvetítésével egy áldott békés karácsonyt kívánok minden családnak, és nagyon boldog új évet. Viszontlátásra! Viszontlátásra! És ünnepet, boldog új esztendőt! Hát békességet! Viszont kívánok! Viszontlátásra!